Sziasztok! Ez itt egy új videósorozat lenne, a Minecraft modolgatunk Domixirral. Hát most ez az első ilyen videó, és ebben a Hex/Mine című modot akarom bemutatni. Itt most be is állítom, hogy ember vagyok, és mit tudom én mondjuk. Most ugye, ahogy látjátok is, hogy varázsló. Ennek az a lényege, hogy itt most pálcám van, mivel mágus vagyok. Ennek van a legkevesebb életereje, viszont az ugye tud varázsolni, amit gondolom érthető eddig. Ez magától értetődő. Mindegy, tehát ez lehet tűzgolyókat dobálni. Meg különféle pálcák vannak, tehát van egy méregpálca, meg ilyenek is vannak. Az ember, hogyha beállítod azt, hogy Steve ugye ember. Nem azt jelenti, hanem a Minecraftban az a Steve az ember. De ugye akkor betenni a hülye. Na mindegy. Tehát Steve az ember, és akkor az közel fog spawnolni a izéhez, a falukhoz, mert ugye ott is emberek vannak, és mintha együtt élnének, hogy azért van így megcsinálva. Vannak olyan, ez a gyenge pontja, ez a mágusnak a gyenge pontja, hogy vannak olyan slime-ok, amik pirosak például, és az kivédi a tüzet. Van kék, ami kivédi a jeget. Tehát, hogy mindegyik elemi pálcák vannak, meg van méreg, tehát, hogy sok minden van. Van például maga. Nagyon kemény. Hát igen. Itt most nagyjából csak ennyi, hogy bemutatom, meg itt most majd egy kicsit túl élek egy pár másodpercig, mert most csak mind a három kasztot meg szeretném mutatni. A Warrior, ugye a Mage, ez a mágus, és a Ranger nagy kedvencem az íját. Annak is többféle íja van. A harcost azt pedig nagyon nem szeretem, tehát arról nem is kutattam többet, nem nagyon sokat. Na mindegy, akkor menjünk. Na látjátok, ez kivédi a tüzet. Mert ez piros. Erre nem lehet rálőni a pálcával, hogy rá lehet, csak nem ér semmit, mert nem söptek neki. Én addig befutok házba, mert már kevés az életem, és végül szarvakkal. Meg minden szarka. Ez az új elmondok, hogy meg minden szarka. Na. Ja. No menjünk. Hallják, srácok. Na mindegy, mindjárt visszatérek. Ez itt az íjász. Nagyon szép, jó. Meg is mutatom, hogy mit tud csinálni. Mert ugye a mágus azt tud teleportálni. Tehát az íjász azt tud ugrani. Hosszú ugrást. Hosszú, de attól még hosszú ugrást. Na ez az ember meg megvan. Na gyere. Gyere tesókám. Mi van? Haver. Mi van? Hát úgy igen, itt most nyilveszünk kapok. Íjász vagyok. Tovább most keresek. Meg a másik az, hogy az íjászt, azt azért szeretem például, mert hogy felmászik mindenen, ami nem ilyen indulás azon is, tehát így fel lehet így mászni. Tehát, hogy így. Ami nem indás, még azon is felmászol. Ez sikerült. Itt a térkép is mutatja az izét, hogy hívják őket, a biomoknak a határát, a fehér csík. Még van itt egy ilyen. Itt az, hogy level 1-es vagyok, vagyis szerintem az 1-es. Itt oldalt ezek. Itt, hogy strength, meg health, nem biztos, hogy benne van. Mindegy, ezek ilyen pontok, ugye, amiken meghatározó pontok, hogy és ezeket lehet fejleszteni, hogyha 2-es szintet elérem. Nem, mivel lesz most csak gyorsan legeneráltam, hogy megmutathassam ezt a modot, ezért nem nagyon fogok. Most én is nemrég találtam csak rá, tehát nem vagyok valami nagy Hex/Mine, ilyen Hex/Mine nagy kemény dió, nem. Mindegy. Legalább örülhettek fel, hogy egy videót. Szerintem folytatom akkor a PvP-t is. PvP. Kalandozásokat a Recraftot már leforgattuk, csak a Robi az ugye most nyaral. És ő vette fel a videót, mert most éppen gép közelben volt. Na mindegy, ők a naglák. Jaj, a legerősebb mob, sírke. Nem is támad itt egy ilyen láthatatlan, és itt a legerősebb mob. A sírke. Egyébként tényleg nagyon nagyokat sebez, tehát tényleg mint hogyha páncélból lenne.
Nagyon kemény. Tényleg egyébként nagyon erős, tehát ez nem vízből mondom, ez nagyon kemény. Ja. Jaja. Most ott levonom. És akkor mindjárt visszatérnék a Warriorral is. Na, most. Hello. Na. Most itt vagyok a Warriorral, hát az is hosszú ugrás tud így első képességnek. És ennek fakardja van. Fakard. Fakard. Nem bírom elhinni, de tényleg, hogy egy fakardot raknak be Warriornek, és még páncélom sincs. Na mindegy. Egyébként azon kívül, hogy ilyeneket lehet csinálni, ilyen kasztokat, azon kívül van olyan, hogy törpe, elf, meg még egy, azt hiszem troll, vagy még van valami ilyen, meg ugye az ember. Az ember most csak azért, mert hogy közelebb van az ember, és ez így biztonságosabb. Bár mondjuk ez sem biztonságos, itt nagy satány mindennek. Ja. Ja, meg kérdés, restónozzak, vagy ne restónozzak? Mert akkor én szívesen megcsinálom, tehát hogy én szeretek restónozni, csak hogy inkább nézitek a Sirius, akikért profit. Tehát, hogy igen, mondjuk Sirius mostanában nem na mindegy. Tehát, hogy néztek engem, nem úgy értem, hogy a Sirius ne nézitek, hanem hogy néznétek-e azt a sorozatot is-e. Vagy inkább érdekeltétek, mit tudom én, egy film. Mert az is le van már előre forgatva, csak az a lényeg, hogy most felrakom-e vagy nem. Tehát, hogy most akkor restónozzak-e vagy nem? Ez a kérdés. Na, remélem, hogy csak csapám, mert annyit amennyit elmondok, hogy nagyon sok életereje van, és nagyon szívós kis bestia a Warrior, de egyébként semmi más jó pontja nincs. Mert jó, nagyon jó, tehát tényleg, hogyha közel arra vágysz, hogy csapkodj és kardalasztott el, vagy akkor nagyon jó. Tehát, hogy én most azokat a pókokat is ott simán legyőzöm, tehát, hogy ennyi. Most így összesen úgy, hogy ők még nagyobb szintűek is nálam minden. Ja. Nem sokára. Na mindegy, megvan a 2-es szint, már tudnák is csinálni bármit, de inkább ezekkel a pókocsiakákkal foglalkozok. Na gyertek! Ó, ott van egy skeleton. Ja igen! A skeleton, a póklovasok is egyre többet spannolnak, a másik pedig, hogy a világgenerálásban is beleszól ez, mert a falukat belerakja már mindenféle bajomba, a másik pedig, hogy ilyen nagy tornyokat emel, de tényleg olyan magasokat, hogy néha csak az állítja meg őket, ahol már nincsen ugye építési engedély, tehát nagyon kemény építési engedély is hülye, amikor csak ajánlok már annyi az életem. De még így is, tehát hogy nagyon kemény, mondom, ez nagyon jó. Tehát, hogy ilyen harcias. Na, meg kiütöttem alól a pókra. Na, oké, kiütöm, na most nem készül. Na, oké, ott van az utcsó. Hatalma nem ad olyan sokat. Húsi, az többet. Most megölöm szerintem még azt a kis skeletot. Jóé. Mondom jóé. Meg ezt a kis cuccot. Igen. Menjünk akkor. Menjünk, hajrá, menjünk. Én a térkép vagyok. Egyik haveromnak a hugától hallottam, hogy így én a térkép vagyok. Én a térkép. Segítsetek dolgozni. Na mindegy. Na, most át tudok ugrani? Hát szépen. Menjünk. Na igen, ott a raptor. Az ott egy raptor. Itt most sokat skeleton. Ez itt a raptor. Nagyon jó. Ez egy erőség. Na most neki ugrott a raptor a izének, a csapágynak, azt nem piszkáljuk. És a pók így neki ugrik. Hát én így kinyírom őket. Na, ez az egy ilyen még elvárunk, hogy level 3. Most a pókot is szerintem ki fogom lenni. De viszont levitte azt pedig, azt most minden. A raptor is meghalt. Ez így nem lesz szép. Inkább menjük. Na mindegy, tehát úgy kb. Ennyi is lenne. Na mindegy, akkor hát sziasztok!